Többek között az Egri Menhely 232 lakójának is segíthetnek azok, akik úgy döntenek, hogy adójuk 1%-át, az Állatokat Védjük Együtt alapítványnak ajánlják fel. Ahhoz ugyanis, hogy ezek a négy lábúak a megfelelő körülmények között tölthessék mindennapjaikat, évente több milliós összeggel kell számolniuk az üzemeltetőknek. Hiszen az egészségügyi ellátás, valamint az élelem biztosítása mellett a menhely fenntartása, az áram, a víz és a hulladék elszállítás költsége is jelentősen növeli a kiadások mértékét, melynek alig 40%-át fedezi csak az adó 1%-ából befolyó összeg. Vannak olyanok, akik akár 10 évet is leélnek a gondozásunkba, hiába az örökbefogadások, de sok esetben például az idős kutyákat nem szeretnék örökbefogadni, vagy aki már mondjuk 2 éves korát betöltötte, akkor őt azért nem szeretnék örökbefogadni. Vannak olyanok, akik beteg állatok. Nyilvánvaló, hogy az ő dolgaikat, az ő egészségügyi ellátásukat is folyamatosan mi finanszírozzuk. Úgyhogy gyakorlatilag én azt tudom mondani, hogy ez számunkra olyan segítség, amit nem tudok szavakban kifejezni, mert az ő életük múlik rajta. Az adó 1%-ának felajánlásáról május 20-áig dönthetnek a lakosok az e-szia webes felületen, vagy a nyilatkozati lap leadásával, melyet személyesen, postai vagy elektronikus úton is megtehetnek. Jakab Katalin, az Egri Civil Kerekasztal adó 1% bizottságának vezetője arra hívja fel a figyelmet, hogy segítsenek a helyi szervezeteknek, hiszen az adózók tavaly jelentős összegről nem döntöttek. Ez nem kerül semmibe, de nagyban segítheti a civil szervezetek munkáját. Sokszor életmentő ez a munka, amit végeznek, közhasznú munkát végeznek. Hogyha helyi civil szervezetnek ajánlják fel az adójuk 1%-át, akkor az a helyi közösség javát szolgálja. A civil szervezetek önkéntes munkájukkal megsokszorozzák ezt az összeget, és az itt élők életminőségének javítására fordítják. A választásban az adózók dolgát segíti az ANAV által készített lista is, melyen minden olyan civil szervezet neve szerepel, akinek munkájához nagy segítséget jelentene az 1%-okból befolyó összeg.